Üdv mindenkinek! Egy nappali, éjszakai, most már vezérelt átkapcsolót szeretnék bemutatni, ami szünetmentesen kapcsol át. Ami azért lényeges, mert a számítógépek, hűtők nem szeretik a pillanatnyi áramszüneteket. Bal felső sarokban van egy lámpa, amit most kibekapcsolok. Ez jelzi majd, hogy tényleg nem fog kiesni a feszültség a kapcsolás pillanatában. Na most a villanyszerelők általában úgy csinálják ezt meg, hogy itt ezen a barna vezetéken jön be a feszültség, a mágnes kapcsolónak a nyitó érintkezőjén keresztül a nappali feszültséget megkapja a lámpa. Az éjszakai, az pedig a záró érintkezőn fog majd kapni feszültséget akkor, hogyha megjön az éjszakai áram, a mágnes kapcsoló behúz, a nappalit nyitja, az éjszakait pedig zárja, de ez alatt az idő alatt egy villanásnyi szünet keletkezik, amit most meg is mutatok. Ez a bekapcsolásnál egy rövidebb, kikapcsolásnál egy hosszabb. Ez a villanás elég, hogy a számítógépek és a hűtőszekrény is megálljon, és az automatika kapcsolja vissza. Na most a szerkezet, amit be akarok mutatni, ezt egyszerűen rá lehet kötni erre a rendszerre, és hogyha jól csinálom, akkor nem fog villogni. Egyébként 3 fázissal is kipróbáltam, azzal is működik, csak ahhoz kell még egy ilyen egység, vagy nem pont ilyen, csak hasonló, és 2 mágnes kapcsolósan is működik, aki úgy csinálja, hogy a nappalit egyik mágnes kapcsoló, az éjszakait a másik mágnes kapcsoló vezérli, csak akkor az éjszakai mágnes kapcsolóra kell rákötni az innen kimenő, az elektronikából kimenő nullát. A nulláját megszakítjuk, ugye, mert a mágnes kapcsolónak van itt egy direkt nullája, azt kivesszük, és az elektronikának a direkt nulláját kötjük ide, a nullához. Így. Jó. És ez a mágnes kapcsolóba érkező nullát is bekötjük. És akkor ennyivel tulajdonképpen kész is van. És ha most bekapcsolom, átkapcsolom, akkor lehet látni, hogy nem villant, amikor bekapcsolt, és ha kikapcsolom, most kapcsolt a kapcsoló, most sem villant, tehát teljesen folyamatos. Az érintkező nem fog szikrázni a mágnes kapcsolóba, mert nem szakad meg az áram, és ezért hosszan sokáig működni fog. Tehát ez így működik. Akkor, hogyha be van kötve az egység. Köszönöm a figyelmet!